Sziasztok! Kint egy hátborzongató, igaz, gyilkosos történettel jöttem, úgyhogy ne is húzzuk az időt, lássuk! A mai alanyunk Richard Trenton Chase. Született 1950. május 23-án a kaliforniai. Sokan vámpírgyilkosként hivatkoztak rá, de ne szaladjunk ennyire erőre, beszéljünk a gyermekkoráról. Edgar és Beatrice két gyermeke közül Chase született elsőként. Chase-nek egy húga volt, Pamela. A háztartásuk középosztályszerű volt, és az egész család a presbiteriánus hitet követte. Edgar és Beatrice fegyelmezők voltak, de Edgar gyakran verte Pamelát és Chase-et is. 10 éves korára Chase elkezdte mutatni a McDonald-Trias vonásait, azaz az állatkínzást, a tűzgyújtást és az ágyba vizelést is. Ismert róla, hogy gazdag fantázia életet fejlesztett ki, amit a hatalom gondolatai uraltak, illetve önző és figyelmetlen személyiséget. 1964 és 1968 között Chase megkezdte a középiskolát, ahol magányos farkasként szerzett hírnevet. 10 éves korára a marihuána és LSD súlyos fogyasztója lett, emellett ivott is. Az 1960-as években kisebb bűnlástrommal rendelkezett, birtoklás és lopás miatt közmunkára ítélték. Chase 1968. június 6-án elvégezte a középiskolát. 1973 elejére Chase megszállottan aggódni kezdett a fizikai egészsége miatt. Azon a nyáron Chase elkezdte a Gray's anatómiai orvosi könyvből kivágni az emberi belső szervekről készült fotókat, és a hálószobája falára kezdte őket ragasztani, hogy megértse, mi lehet a baja. Emellett orvosi segítséget is kezdett kérni a vélt betegségei miatt, egyszer például kihívta a házához a mentőket. A mentősök azonban nem voltak hajlandók kórházba vinni, amikor megállapították, hogy Chase nem szenved orvosi vészhelyzetben, ezért inkább azt tanácsolták neki, hogy vegyen részt egy pszichiátriai vizsgálaton. Chase azonban elégedetlen volt az orvosok által kiadott prognózissal, ezért elment egy Donald Ansel nevezetű orvoshoz. Ansel nem talált Chase-nél fizikai betegségeket, ezért arra a következtetésre jutott, hogy súlyos pszichiátriai zavar áll fenn. Chase-t elküldték a pszichiátriára, azonban anyja kiengedését követelte, amit meg is tettek, mondván, hogy Chase állapota javult. Viszont nem sokkal később Chase visszaesett és újra drogokhoz jutott. Chase gyakran kezdett állati vért fogyasztani, abban a tévhitben, hogy az életben maradáshoz ez szükséges. Kezdetben Chase nyulakat ölt meg, és a lakásán elfogyasztotta a nyers belsőségeket, illetve a nyers húst. Gyakran kólával is keverte a belsőségeket, hogy folyékonyabb legyen, illetve turbinsgépbe rakta a vért, mondván, hogy ez szükséges ahhoz, hogy ne zsugorodjon a szíve. Na de térjünk is át a gyilkosságokra. 1977. december 29-én Chase megölte az első ismert emberi áldozatát. Az áldozat Ambrose Edward Griffin. Egy 51 éves, 2 gyermekes apa volt, akit Chase egy autó melletti lövöldözésben vett célba. Az első lövés célt tévesztett és egy fát talált el, ám a második Griffint a mellkasán eltalálta. Griffin felesége kezdetben azt hitte, hogy férje szívrohamot kapott, és kiszaladt hozzá az utcára, hogy segítséget nyújtson neki, illetve segítségért kiáltott. Griffin azonban a kórház sürgősségi osztályán életét vesztette. 3 héttel később Chase 2 lakástüzet is okozott a szomszédságában, ugyanis azt hitte,
hogy a szomszédok kémkednek utána, ezzel akarta őket távozásra bírni. 1978. január 23-án Chase betört egy lakásba, és halálra lőtte Teresa Lynn. Pauline 3 hónapos terhes volt halálakor. A golyó áthatolt a tenyerén, és a fejbőrének bal oldalába fúródott. Chase a jobb alkarjára lőtt, a golyó eltalálta az arcát, eltörte az állkapcsát, majd a földre rogyott. Mielőtt elérte volna a testét, kevesebb mint 15 cm-ről eltalálta a bal alántékát. Ezután bevonszolta testét a hálószobába, és elővett egy henteskést, illetve egy jogkurtos poharat a szemetesságból. Ezután törzsét felvágta a szegcsontjától a bal csípőcsontjáig, felfedve ezzel a belső szerveit. A kés legalább 15 cm mélyen hatolt be a törzsbe, több belső szervét is eltávolították, köztük a lépet is, amit teljesen leválasztottak a testről. Ezután többször is belemártotta az üres jogkurtos dobozot a hasüregbe, hogy összegyűjtse és megigya a vért. Majd a fürdőszobába ment, a kesztyűjéről és a kezéről lemosta a vért, majd a hátsó ajtón távozott. Január 27-én reggel Chase behajtott a Marywood Drive-on található, a 36 éves, elvált, 3 gyerekes Evelyn Elizabeth Mirott házába. A háztartás minden 4 lakóját agyonlőtték, és Evelyn Mirott holttestét hasonlóképpen csonkították meg, mint Wallinét. Holttestüket egy szomszédjuk fedezte fel körülbelül 12:30-kor. Ezután Evelyn testét bevonszolta a hálószobájukba, levetkőzött, Evelynt is levetkőztette, majd alaposan megcsonkította Evelynt. Chase ezután Evelyn sebeiből kiöntötte a vért egy zöld műanyag vödörbe, keresett egy kávéscsészét, és abból itta meg Evelyn vérét. 1 hónappal később, június 8-án a bíró helyben hagyta az esküdtszék halálos ítéletét, ezáltal halálra ítélték Chase-t. Majd 10 nap múlva átszállították San Quentini börtönbe. Még a halálos soron volt, Chase többször is kérte a személyzetet, hogy szerezzenek neki vagy állati eredetű, vagy emberi eredetű vért, természetesen ezt a személyzet tette meg. 1980. december 26-án Chase-t holtan találták a cellájában. A boncolás során kiderült, hogy Chase 50 mg Sinequan tablettákat szedett, ami a depresszióra és a halucinációra felírt gyógyszer volt. Túladagolásban halt meg, körülbelül a javasolt adag 30-szorosát vette be. Köszönöm szépen, hogyha megnézted ezt a videót, kérlek majd írd meg kommentbe, hogy ki legyen a következő sorozatgyilkos, akiről te szívesen látnál videót tőlem. Írjátok meg, hogy mind tudnék javítani, vagy javulni, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogyha szeretnétek, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és legyen nagyon-nagyon-nagyon szép napotok. Sziasztok!